nagyon-nagyon rég ültem kamera elé vlogolni. Szinte már szégyenletesen régen. 10:30 körül van amúgy. Húsvét vasárnap van egyébként. Én csütörtökön hazajöttem Szegedről. Nyilván most már itt leszek a szavazásig, ami egy hét múlva lesz. Igen, addig biztos, hogy Pesten leszek. És hát vannak újságolni valóim. Igazából a most következő pár órában, nem tudom miben, össze kell szednem magam kicsit YouTube ügyileg, úgyhogy én már kirámoltam ide a gépem, a füzetem, a YouTube füzetem, és most egy picit dolgozós dolog jön, mert hát van mit kitalálni most. Ennyit spoilerezek, és a YouTube-val nem nagyon volt időm, vagy hát nem is időm, hanem hogy annyi minden más kell kitalálnom most perpi, hogy a YouTube az most egy picit háttérbe szorult, és ebből most lett elegem. Úgyhogy most egy picit YouTube-orientált munka következik, aztán majd kiülök, keresek egy szép spotot, és leülök veletek beszélgetni. Ilyen krokodil, az kacsa.
mondanám hány óra, ha megtalálnám a telefonomat. Konkrétan 6 óra 00, 18 óra 00 van. Wow. Jetskis. Pápá. Azt gondoltam, hogy ezt most nagyon végig kéne gondolnom, hogy most amikor leülök beszélni a kamerának, meg nektek, akkor így pontosan mit akarok mondani. De rájöttem, hogy most még nem kell pontosan tudnom, hogy mit akarok mondani. Igazából leginkább hangulatjelzést gondoltam adni, hogy most per pillanat mi történik velem. Ugye az a helyzet, hogy én abba hagytam az egyetemet, ott hagytam az egyetemet, szeptembertől már nem kezdtem el, és az volt a deal a családommal, hogy kapok egy év szabadságot, tehát gyakorlatilag kapok egy évet magamra, ami azt jelenti, hogy nem kell dolgozzak, nem kell pénzt keresnem, ugyanazt a pénzt kaptam továbbra is, mint amit az egyetemhez kaptam, hogy fent tudjam tartani magam így kaja ügyileg, meg nyilván a lakás költségei, amennyi volt. És hát ez az év, ez nem sokára letelik. Nagyon kemény, mert igazából veletek kezdtem el ezt az évet. És ti azért, aki nézi az elejétől fogva, követhette, hogy ez így, hogy alakult. Bogára számba. Szóval ma így visszagondoltam, vagy visszanéztem, hogy mikor raktam ki az első, meg hát ugye nekem a YouTube ötlet, meg a megvalósulás között nagyon-nagyon sok munka volt még, amit ti nem láttatok. Vettem fel végig videónaplókat, úgyhogy majd egyszer, amikor már nosztalgikus lesz visszagondolni rá, akkor majd azokat is szép lassan megosztogatom. Szóval dokumentálva van, de azért egy fél év áll az első kitett videó mögött, szóval ez is durva. A lényeg, hogy lejárt ez az év így is, úgy is. Ami most hirtelen nagyon-nagyon konkrét vágányra tett engem, az az, hogy a lakótársam el fog költözni, vagy ki fog költözni a nyáron. És én még igazából azzal áltattam magamat, még most pár hónapig, hogy jó, oké, igen, nekem is vége lesz ennek az évnek, meg nyilván el kell kezdenem dolgozni, meg oké, de hogy azért még így a székhelyemet Szegeden tartom, és akkor így fele életet ott, fele életet itthon. Szállj le rólam! Otthon tartom, vagy otthon töltöm. Hát ez most így, ez a lehetőség, ez megszűnt. És ez nagyon-nagyon jó igazából, mert nyilvánvalóan én egyértelműen úgy mentem le Szegedre, hogy pár év. És én itt nagyon szeretném összeszedni magam, és jól lenni, és az egyetemet tölteni, aztán ugye máshogy alakult, de hogy én nekem, amikor már oda mentem is, az volt a tervem, hogy ez pár év, és aztán vissza Pestre. Szóval a munkát, meg a felnőtt életet, bármit jelentsen is ezt már itthon tervezem. Itthon-otthon, igen, most már ez érdekes, de hogy Pesten tervezem csinálni, vagy terveztem csinálni. És egyértelmű így most a racionalitásból ránézve a dologra az, hogy ez nem ment volna úgy, hogy én még fele itt, fele ott vagyok. Tehát dolgozni nem lehet úgy, hogy fele itt, fele ott vagyok, stb. Úgyhogy igazából most egyértelmű lett, hogy jó, akkor nyáron én is elköltözöm Szegedről. Ezek a konkrétumok. Ezen kívül most per pillanat, ez még nagyon friss, ez a dolog. Ezen kívül semmit nem tudok. Azt tudom, hogy hova fogok kiköltözni. A lényeg, hogy hirtelen el kell kezdjem a felnőtt életem, amiből nem fogok már soha többé kiszállni. Ez az év még egy utolsó ilyen kis diák életszerű szabadság volt, ami nagyon jól esett.
és tudtam, hogy vége lesz, úgyhogy semmi váratlan igazából azért nem ért. De hát ez most nagyon izgalmas, és hát egy kicsit félelmetes, de őszintén nem tudok még semmit mondani, meg nyilatkozni erről, csak fingom nincs semmiről sem. De hát ez ilyen, gondolom, mindenki így kezdte, hogy fingja nem volt arról, hogy mit kéne csinálnia. Én is így kezdem, hát de valahogy ki kell találni, valahogy mindenkinek sikerült felnőni, felnőtté válni, akár mit is jelentsen ez. Úgyhogy remélhetőleg nekem is sikerülni fog. És azt remélem, hogyha ezt egy kicsit kamerán megmutatom, egy-egy fejezetét, vagy egy-egy kis pillanatot, vagy egy-egy momentumot megmutatok nektek, akkor ha hasonló helyzetben vagytok, megnyugodtok, hogy ugyan, olyan, és annyi kérdőjellel indulunk szerintem mindannyian ebben az egészben. Ez a 20 pár éves kor, ez ilyen. Nyilván, hogyha egyetemben maradok még, ha nem így döntök, ahogy döntök, akkor most még már nem kéne hirtelen ezen gondolkozni, hogy akkor most mi leszek, ha nagy leszek, és hogy leszek nagy, ha nagy leszek. De hát én így döntöttem, és ez az én történetem, ez az én élettörténetem mostantól. Ezen az úton halad tovább. És szerencsére én döntöttem így, és nem más, úgyhogy hát mindenképpen izgalmas. Szerintem ez a legjobb kifejezés a dologra. És nagyon-nagyon örülök, hogy elkezdtem időben ezt a kicsi göndört, és most már nem vagyok egyedül ebben, és tudok veletek erről beszélni, és nagyon remélem, hogy ez egy kicsit közös dolgunk is, hogy ez nehéz, és valahogy meg kell oldani. De nem kell tökéletesen, tehát ez úgyis annyit fogok szerencsétlenkedni, és fogunk szerencsétlenkedni, amennyit csak lehet. Célom az, hogy a lehető legjobban csináljam ezt is. A helyzethez képest. Ahhoz képest akarom a lehető legjobban csinálni, hogy még sosem csináltam ezt. Sosem nem tudom, milyen felnőtt öneltartó embernek lenni. Amivé nagyon hamar válnom kell, legalábbis én nagyon szeretnék független lenni anyagilag, hogy ne terheljem a családomat, ha már úgy döntöttem, hogy az egyetemet ott hagyom, szóval meglátjuk, hogy sikerül és milyen időn belül. Nyilván nem csettintésre, tehát azért ezzel tisztában vagyok, ez nem így fog történni, de igyekszem beletenni most ebbe a projektbe, amit életnek hívnak, a lehető legtöbbet, a 200%-ot. Úgyhogy ennyit tudok, hogy most ez a feladat, most ezt kell megoldani. Az egyetem otthagyós videót nagyon sokan néztétek meg, és iszonyatosan jó visszajelzéseket is kaptam, úgyhogy nagyon-nagyon örülök annak, hogy ez végül is egy fontos dolog lett, mert nagyon sok bizonytalanság volt bennem. Pontosabban azzal kapcsolatban nem volt bennem bizonytalanság, hogy ez egy fontos téma, de úgy az egészen, hogy én vagyok elég ahhoz, hogy ezt elmondjam, vagy hogy nem tudom, szóval ilyen önvalidációs problémáim voltak közben, de tényleg azért született meg az a videó, mert végig azt gondoltam, hogy ez egy fontos téma, és nagyon keveset beszélünk róla, és ha már én egyszer megcsináltam, vagy végigcsináltam, akkor végül is a tapasztalatomat miért nem mesélnem el, és hát ugye megint csak hangsúlyozom, hogy nem egyedül kellett ezt a projektet megcsinálnom, hanem László Áronnal, és hogyha nincs valaki, aki még így motivál abban, hogy ez tényleg egy fontos dolog, akkor közben szerintem néhol elbizonytalanodtam volna, majdnem végleg. Ha már egy embernek fontos volt egy videóm, akkor már nagyon-nagyon boldog vagyok, és ezt a videót, ezt az egyetem otthagyósat, ezt nagyon sokat láttátok, és nagyon sokan jeleztétek vissza, hogy ez köszönitek. Úgyhogy iszonyatosan boldog vagyok ettől. Nagyon-nagyon-nagyon boldog vagyok attól, hogyha ott tudunk lenni egymásnak. Ha én ott tudok valamilyen módon lenni nektek. Annyira vicces, és nem tudom, hogy mennyire hiszitek el, de hogy én tényleg nagyon-nagyon-nagyon sok szeretetet érzek felétek.
mindenki felé, aki valamilyen módon a kicsi göndör bűvkörébe került. Természetesen azokat is szeretem, akik nem kerültek a kicsi göndör bűvkörébe. De nekem ez nagyon-nagyon jó, hogy itt tudok lenni, és tudok veletek beszélni, tudok nektek beszélni, és ti is itt vagytok a másik oldalon. Amit néha nehéz elhinni, mert nyilván a kommentek azok, amik konkrét visszajelzések nekem, meg a lájkok. Az, hogy látom, hogy hányan néztétek meg, az nem annyira konkrét, de hogyha úgy érzitek, hogy szívesen leírnátok valamit kommentben, vagy ha kommentben nem, akkor egyébként Instagramon nyugodtan rám írhattok. Szóval, hogy így tényleg ezért vagyok itt, de hogyha csak látom, hogy egyel többen megnézték a videót, már az is nagyon jó. Úgyhogy ez most egy picit ilyen záró akkordszerű beszéd, amit most én itt letoltam. Nem, bogarak, nem véletlenül. Most azt érzem, hogy most tényleg főleg az egyetem otthagyós videó után, meg most így, hogy kiderült, hogy akkor az életemet milyen vágányon kell tovább folytatnom és megoldanom. Így egy kicsit most lezártam egy éves korszakot, aminek ti is a részei voltatok, és most megnyitok egy újat, aminek szintén szeretném, hogy a részei legyetek. Úgyhogy hát én most így ennyi voltam. Kezd hűvös lenni, már nem süti a hátam a nap, úgyhogy majd jelentkezem. Nem ígérek semmit, mert most semmit sem tudok, ami konkrét, de szeretlek titeket. És ezt a partot is szeretem, nézzétek meg. Csíha. A hajam is milyen sokat nőtt. Az első vlogokban még nagyon. Hát igen, elszállt felettünk az idő. De ez jó.